Volt idő, amikor fiatalok ezrei az ő posztereikkel díszítették a szobáikat. A nők is rajongtak értük, a szurkolók pedig máig nem felejtik Törőcsiket és Dzurják Csöpit. Azt mondják, Törő volt a mi Maradonánk, aki valóban megszorongathatta volna az igazit is. A két gólkirályról kétségbejtő hírek kaptak szányra, mi tekintettel egészségi állapotukra is hosszas egyeztetés után készíthettünk velük interjút. Törőcsik, gól! Táncolj Törő, még ma is sokaknak ismerősen cseng a 70-es, 80-as évek rigmusa. Törőcsik Andrást, legendás futballistánkat bíztatták így annak idején. Törőcsik sztrókot kapott, agyvérzése van, kórházba került, kioperáltak az agyából egy vérrögöt. Augusztus óta tucatnyi cikk jelent meg ezzel a hírrel. Nem volt sztrókom, nem volt agyvérzésem, fejemet bevertem, egy erős agyrázkódás, megnézték a fejemet, pihentettek, de még egyszer mondom, remélem nem kell háromszor mondani, nem maradt semmi a fejemen. Nem volt sztrókom, nem volt agyvérzésem, de ha már ott voltam, akkor a csípőmet megcsinálták. A találgatások azért keltek szárnyra, mert Törőcsik András nagyon ritkán ad interjút. Mi is hosszas egyeztetés után kereshettük fel őt a kórházban, ahol csípőprotézis beültetés miatt fekszik. 79. júniusában volt egy autóbalesetem, amikor csípőficam lett. Kitámasztottam, kiugrott a lábam a helyéről. Ez volt szombaton, és csak hétfőn rakták vissza. És utána még 10 évet fociztam. 45-szörös válogatott, az Újpesttel 3-szoros magyar bajnok és kupagyőztes. Játszott Franciaországban és kanadai teremfoci csapatokban is. Igazi világklasszisként tartották számon, ám a 78-as argentin VB-n kiállították, és talán ez is közrejátszott abban, hogy a világhír elmaradt. Kapta azt, amit mondtam, a pirosat. Valójában ez az életünk lehetősége lett volna. Tehát akkor kezdett kinyílni a kapu nyugatra, és ha egy kicsit is jobban szerepelünk, akkor európai nagycsapatba tudott volna játszani a csapat 90%-a. Én most is mondom, hogy ha nem Magyarországon él, akkor talán magasabb szintre vitte volna, mint a Maradona. Most ezt hagyjuk, elég bajom van nekem itt is, meg 78-as VB. Nem volt jó az a 78-as VB, és ami utána volt, az még rosszabb volt. Törőnél rosszabb egészségi állapotban van egy másik régi sztárfocistánk, Dzurják József. Évek óta küzd leukémiával, egy hete csontvelő átültetésen esett át a budapesti Szent László kórházban. Mivel steril szobában tartják, senki nem mehet be hozzá, mi is csak telefonon tudtunk vele váltani pár szót. Nem tudok beszélni, mert a nyálkártyám az válik le is. A beszéd is fájdalmas neki, így inkább párját kérdeztük állapotáról. Volt egy nagyon jó időszaka, hogy kijöhetett, és 2 hónapig próbált visszailleszkedni, már illeszkedni úgy az életbe, hogy még focizni is megpróbált, de sajnos újra előjött ez a iszonyatos betegség, és most úgy néz ki, hogy körülbelül, tehát ahogy az orvosok is mondják, remélhetőleg karácsonyra hazakerül. Törőcsik András jelenleg csak bottal és úgyis csak nehezen tud mozogni. A hétvégén ennek ellenére is kilátogatott egy meccsre, fia lépett pályára. Főleg a fiam miatt mentem ki, aki csak a második fél időben áll be, 25 percig, de jó volt kimozdulni innen. Öreg fiú csapatra van még esély esetleg? Ez annyira nem izgat az öreg fiúk a csapat. Ha rendbe jön a lábam, akkor és olyan, hogy még lehet vele mozogni, de akkor is csak ilyen ulibili, tehát nem bajnokságban, hát arra nem leszek már alkalmas. Mindkettőjükre hosszadalmas és nehéz gyógyulás vár, így szükségük van a bíztatásra, csak úgy, mint régen, amikor nekik szurkolt az egész ország. Törőcsik, gól!